120 éves lett a műcsarnok. A születésnapot szakmai beszélgetéssel és természetesen tortával ünnepeltük. Pécs Airport. Megnyílt a Pécsi Egyetem művészeti karának kiállítása a Műcsarnok Boxban. A képek és pixelek kiállításon időutaztunk, néhány kép segítségével Mayer Marianna kurátorral. A kiállítás kísérő programján jártunk, ahol Tóth Krisztina, Kemény István és Bartis Attila mesélt arról, hogy mit jelent a kép egy író számára. Mohai Gábor vagyok, a Teremőr magazint látják. Az épület mindig is a hivatalos művészetnek, vagy a hivatalos kultúrpolitikának valamilyen szimbóluma és épülete volt. A műcsarnok szerintem máig az egyik legalkalmasabb épület kiállításokra. ...120 éve, május 4-én Ferenc József főfelsége ünnepélyesen megnyitotta a műcsarnokot. Ennek emlékére szeretettel köszöntöm Önöket, ünneplőket. Egy szimpoziont csináltunk ma, amiben a műcsarnok elmúlt 120 évét és talán a következő 120 sikeres évet járták körül hozzáértő vendégeink, tudós vendégeink. Filozófiai mélységekbe, szellemi magaslatokba, most pedig a szimpoziumnak az ókori hagyománya következik, amikor lakomává alakulunk át, és szeretném meghívni Önöket egy szelet tortára és egy pohár pezsgőre. Műcsarnok Box nagyon fontos kitüntetett hely, mert a jövő jelenik meg itt. 20 éves a művészeti kar. A filozófiánk a karon az, hogy minden hallgató kapjon egy nagyon alapos, hagyományos féle képzés. Ezek alapján kezdeni olyan munkákat csinálni, ami helytállnak a kortárs művészeti színával. Megpróbáltuk azokat a szakokat kiválasztani, amelyeknek magától értetődő az, hogy képzőművészeti végeredménye van. Szerepel a kerámia tervezés, kerámia szobrászat, az alkalmazott vagy tervező grafika, klasszikus grafika, festészet, szobrászat, az elektronikus zenei média szak. A Facebookra regisztráltam, és akkor létrehoztam több profilt. Úgy gondoltam, hogy lesz egy férj és egy feleség, utazgatni fognak mindenféle helyekre, és akkor ezt fogom közzétenni. Két nagyon különböző személyiség, ezek így összecsapnak egymással. A feleség ez a rózsaszín, a férj meg ez a kutya-szerű állat. A legegyszerűbb alkalmazás, ugye, ami volt a számítógépen, az a Paint. Bauer Gyula festményei között állunk. A művész egy barátjának az amatőr fotói alapján készítette el Budapest szétlövésének mementójaként ezt a 14 darab kétoldalú képet, amelyen mintegy a krisztusi Kálvária stációira emlékeztetően mementót állít
az 56-os eseményeknek a képek. Egyik oldalán a szétlőtt romos budapesti házakat látjuk, a másik oldalon pedig ezeknek a házfalaknak mint egy márványtáblaszerű megörökítését. 1947-ben, amikor a Szovjetunió egy nagyon elzárt terület volt a külföldi turisták számára, a közismerten szocialista érzelmű John Steinbeck amerikai író Robert Kapával lehetőséget kapott arra, hogy a Szovjetunió bizonyos tájait bejárják. Úgy járhatták végig az országot, hogy ugyan mozgásukban korlátozottak voltak, kaptak egy figyelő kísérőt is, de mégis közvetlenül kontaktusba kerülhettek az egyszerű emberekkel. Ennek az utazásnak az emlékét örökítette meg Steinbeck Orosz Napló című munkájában, amelyet Kapa fotóival illusztrálnak. Kicsit fenntartásaim vannak ezekkel a nagyon kategórikus mondatokkal, hogy mi a fotográfia, vagy minek a helyébe lép, vagy mi történik általa. Lehet, amikor emlékprotézis, lehet, hogy van, amikor már tényleg csak a képre emlékezünk, van, amikor huszadlagossá válik, van, amikor így mindenestől megforgatja az ember életét. Számtalanszor van olyan, hogy azt mondta Attila, hogy ez a kérdés, hogy mi van azon a képen, hogy a kép alapjává válik egy konstrukciónak, és hát gondoljatok csak például Márton Lászlónak az Árnyas főutca című könyvére, ahol létező emberek fotói alapján benépesített egy regényt és megalkotta az életüket. Nem ma ismertük meg egymást, de azért egy kicsit meglepett többször is az est folyamán, mint hogyha így találtuk volna ki együtt. Én igazából semmilyen fotós vagyok. Tényleg tulajdonképpen minden ember fotós, vagy majdnem minden ember fotós van már. Egy normális fotósnak van 1000 vagy 10 000 jó képe, nekem lehet, hogy egy. A két gyerekem, amikor először látják a tengert, leszaladnak egy dűnéről, és tényleg ahogy az egyik neki rohan, a másik visszafordul, hogy akkor most mi van. Szerintem ott lehetne bármelyik nagy fotogalériájában a világnak, csak azért nincs ott, mert hogy nincs az a 999 másik, ami sose készítettem. Ez volt a Teremőr, a Műcsarnok online videómagazinja.